Peter. Yes, of course. Please have. Yes, it's Is better now? Is better now? I think so. for sure I want. But not with wine. Everybody can see it now? I can take it. Can we? With wine. After that comes. Technician expert. Much better now. Okay. Thanks so much. Nekem jó. I tried saying something about our foundation. In a small town in Transylvania, in Székelyudvarhely, we have a foundation for people with disabilities. And 2 years ago, we started workshop for them named Pearl House. This is our logo. It has a house, but there is a child face. And every day from 9 o'clock, they camp in this workshop and make handcrafts. They are felting jewelry, recycling paper, and make the cover. Ez a pohár. Kérem? Coasters. Oh. Akkor they make Christmas gifts and trees, decoration for trees, embroider and crochet decorative object. Ezt viheted könyvbe. We have volunteers too, and they come and stay with our youngsters and working together. They make candles too. This is how they made the coasters.
or the sport is important to us. We have organized swimming and riding courses, and they can ride horses and swim too. Thank you. Thank you. How long they can be in your house? Milyen hosszan napközben? 9 2 o'clock p.m. Do you have questions? No question? Gyere, segítelek. What is the extent of the age group of the young people? 18 to 38. And how long, 18, 18. 18-tól 38-ig. and how long are you able to work with them? Is there a limit? 9 o'clock, 2 o'clock. Okay, I mean, how many months or weeks can they stay on the project? Is there a limit to? Mennyi ideig lehetnek benne ebbe a programban? No. There's no limit. No limit. They came every day, Every day. and we are there from 9 o'clock to 2 o'clock. Fantastic project. Ja. Köszönjük. Now you will see how bad I translate. Mit akarsz említeni, most fogadom benne? Mondjad hangosan, mondjad magyarul. Yes, we can calculate them as part of the Grudvik program, lifelong learning individuals with Down syndromes. It's a projekt, tehát egy ausztriai projekt. It's a project coming from Austria. Igen, és ebben 6 ország vett részt. Six countries were participate in the project. És én is azok a szerencsések közé tartoztam, aki ebbe a projektben részt vehettem, mint partner.
I was lucky to be one of the 6 partners in this project. Én szeretném bemutatni most a projektnek a koncepcióját, tehát I would like to show you the concept of the project. igen, amelyiket a metodológiáját az ausztriai Bernhard Weisser and Anita Rutter dolgozta ki. I would like to show you the methodology of the project made by who? Bernadette Weisser and Anita Rutter. Day-to-day mathematics. Tehát ez a projekt, tehát úgy kell elképzelni, hogy a matematika az alapoktól indul. Tehát ahhoz, hogy számolni meg tudjunk tanulni, a legfontosabbnak ők az alapokat veszik. To learn mathematics, they think that the most important thing is the basic. Úgy kell elképzelni, hogy egy házat, amelyik alapok nélkül nem tud felépülni. It's like a house which is not exist without the base floor, basic floor. And only the top is the mathematics itself. Mondjad angolul, mi volt? Body language, játékokat, tehát a koncepciója az egésznek a játékokon keresztül, mivel a matematika day-to-day, ezért a környezetünkben van minden egyes matematikai. As the mathematics day by day, we find the pieces of the mathematics in our surrounding. És akkor vannak a játékok. Read the task. These are the games. No, back. Menjen vissza, nem tudom. Could you read it? No. Backspace gombal. Tehát ezek ilyen játékok, amit... Do you know the stone paper? Yeah? Kincsvadászat, tehát kicsából beteszed a kézzedet, és tehát meg utakokat ott. You put in a budget objects and the player puts the hand but don't see, but only with, yeah. Message on the back, Right. ez érintések, tehát hogy rajzolok valamit a hátadra, a kezedre. I draw something on your back and you have to say what is it. Shapes and Anything. Jobbal difference, tehát making difference between right and left, feeling, tehát Feeling the touching on which side and how many times you touch the other. igen, hogy melyiket használja jobbkor, tehát ezeket mind lemérem, hogy And milyen oldalos. the helpers are watching how many times the clients use their right or left hand. What's the percent they use this or that hand? Spatial orientation. Itt a környezet. Tehát a lényeg, hogy a gyerek és a környezet. Tehát, hogy érezze a környezetet. The most important thing is to put together the client, the young, and the surrounding. What's the connection between the client and the surrounding? Tehát hová vagyok elbújva, a térhez viszonyulva. Where I am
under or behind or before or in front of, or Itt játékok vannak. these are all games. Jó. Mit szeretnél? Hogy oké, Jó. Tehát, You have ezt seen látták, yesterday hogy, on the table these objects. igen, They tehát help. fényképek alapján a bábuk rendezése, és The children see the picture and they have to put the objects in the same Situation. me? Situation. Situation, to the same situation. They have to put them. a könnyűtől a bonyolultig, tehát vannak, tehát végig van. There are very simple and very difficult pictures. Igen, és nem elég kirakni, tehát verbalizálni kell, ami nekik nagyon-nagyon nehéz a sérült gyerekeknek. They have to put it on their place and they have to verbalize it, to say it. It is very difficult for them. In mathematical language. No. Only to say that this is in front Behind, or behind near. or with shapes, tehát formákkal is. with forms and people. Then you see before. Ezt azt nem tudom. Jó, azt már mutatom, hogy a formát. Yeah, we have seen this. Ez a házberendezés. Mutasd. It is inside of a house, and they have to speak about. Speak about. Where is spoon, where is. Tehát először tárgyi szinten kell behelyezni, majd utána már elvonatkoztatva is. First, they have to speak about the object. So where is the spoon, and then. Tehát a rajz, sematikus rajz alapján is, tehát nem a tárgyi rajz, mert ez fényképet mutatom, és úgy kell berendezni a házat. Utána van olyan rajz is, amikor csak le van x-elve, hogy hová kell helyezni. First, they see the picture and they have to put to the same place the object. Then they only see an X in a place of the house, and they have to put the object to that little room. Ezek mind meg ugyancsak indításra. Most tovább mentem. Tehát Magic Line, ez megint ceruzával rajzolt egy Magic line. stikerradírozzák, tehát ők egy ilyen filmsztúrral kiradírozzák, tehát ez ilyen különböző ilyen készségfejlesztő játékok. I draw a line, and they have to draw on it. After it disappears. So it's for the moving, mi az, hogy finom motorika? Fine skill. Me? Fine skill. Fine. Don't you want to come here to translate? Do you want me to do that? Jó? Mutasd meg a likés. Igen, az igen. Tehát ez is, hogy verbalizálni kell ugyancsak, tehát el kell mondani, hogy testpozíciót változtatva, hogy mi van előttem, mögöttem és két oldalt. És akkor ez a szempont egyet fordul, maradnak az eszközök, és ugyancsak kell pozícionálni. They have the four objects, as you see, and the child is standing there, and she or he has to say what is in front and back and on the right and left, and then she turns and she has to speak about it again. So it's how they turn the
szempont? Aspect. The aspect. Akkor itt az öregekkel, tehát hogy az öregek mindenhol, hogy With the hallgassuk, noises, hogy, honnan jönnek a Where is it come ugyancsak a from? környezetünkből. From the surrounding. Igen. Ez az én nevem, tehát egy olvasott szövegből a saját nevét, tehát mondom. Te olvasol? Igen, én olvasok, de The helpers are reading. nevét, és akkor kell figyelni. And she or he has to listen to her or his name and say, oh, that was my name. That was my name again. You understand? A hangok versenye, tehát ilyen kicsit indezős dobozokban betesznek egyforma hangzásokat. Tehát ki kell választani az egyforma hangokat. Tehát egybe babot They have to choose the same voices from small toys, Kinder toys, which is similar to the other. Igen, the mouse. Csak húztok. Igen, tehát a vonalon megvan, hogy az egyik oldalon Mickey, a másikon mouse, and ugorjon ott mouse in the house, mouse is the house. You understand? There is Mickey, there is the house. Yeah. Please jump, Mickey, inside of the house. Jump out from the house. Igen, meg marad a házban, tehát kell figyelni. Stay in the Az house utasítás or leave valami the figyelni. house. Igen. Hallgass figyelmesen és számolj. Behúnyod szemekkel, megszámolja, hogy hány kocka esik le. They have to close their eyes and listen how many times they hear the pearls. Sound. Yeah, sound. Itt a lényeg az, hogy ha becsukják a szemüket, tehát egy érzékszervet kizárunk, akkor nekik nagyon nehéz elvonatkoztatni, It's és very- nagyon nem tudják tartani. Tehát, It's very difficult for them to not to see or not to feel or not something is out, and they have to make the task without seeing it, only with hearing. az én gyereket, tehát én két felnőtt gyerekkel dolgoztam az alapítványnál. I was working with two youngs in the foundation. 23 és 32 éves voltak. One of tavaly, them was 23 and the other was 32. és nagyon, de nagyon-nagyon élvezték és szerették ezeket a játékokat, élvezetteink. And they liked these tasks very much. They were very enjoying to do the tasks. Igen. Titkos telefonszám, tehát ez, ha a számokat ismerik, akkor hogy írják le a számokat, amiket hallanak. Tehát ez ilyen memória. Tehát It's a memory game. If they know the numbers, they can write it. I say the numbers and they have to write it down. igen, akkor a vizuális észlelés, Visual perception. igen, hasonlítás, kategorizálás, tehát válogassuk külön az azonos játékokat, tehát ez egy ilyen általános They have to játék. put objects into groups. Igen, ez is általában figyelemzavar miatt nehezen szokott nekik működni, tehát be kell Ezt nem gyakorolni. tudom lefordítani. Figyelemzavar. Igen. Did you hear? Yes. Kozsár. Ezek mind játékok. Ezek szerintem magukról beszélnek. Keresd a formát. I don't have to speak about because you read it and you understand what are the games, what she said. Ez érdekes, látom, amit te nem. Ez olyan, hogy... I can see what you can't is interesting.
Én mondom nekik, hogy látok egy kört, fölötte egy négyzetet, és alapra le kell rajzolni ezeket, amit én látok, de én nem el kell képzelni. She says, I see a circle, and mi az, hogy négyzet, azt sem tudom. Mi? Square, a circle and a square. The square is behind the, not behind, behalf of the fölötte. Above the circle, and the client doesn't, the young doesn't see, but has to draw it. Igen, ami ugyancsak nehéz menni. This is very difficult for them. Igen. Ez a seriality, itt is van. It's a seriality. Dobbancs is le kell távozni. I do something and they have to do it after me. Képráma elkészítése, tehát ugyanúgy formák, hogy csillagkör, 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 tehát egy lap szélére, tehát ilyen játékos. I draw something through a piece of paper and they have to follow, they have to make the same. Star and circle and square, and again and again and again. Ez a blue, green, red, ezt nagyon szeretik a gyerekek. They like it very much. Én mondom, hogy milyen színekre kell üssön, és amikor befejezem én a mondatot, akkor ő kell de megmutatom filmet. She will show it in a film instead of speaking about. That's the best for me. No. Gyere, segíts. Okay? Yes, with pleasure. Szerintem okét kell egyszerűen. Egy oké, Thank you. Hangos. Not sound? Nincs itt a Józsi el. Oh, you have to turn on the amplifier, yes? No, usually no sound. Mit mondasz? De van. She says the color and the young hits the same color. Zárd be. Így. Na, hát az jó. Let's make it film. Igen. Csak ezt? Igen. Egy és a képet van, két beszélnek időrendben kell tegye, tehát hogy a képek egymás után. Nekik nagyon nehéz. They have to put the pictures in a historical sort, which is first and later on and later on and later on, and at the end there is the flower. You understand? És a lényeg, hogy ugyancsak el kell mesélje. Az első And they have to verbalize that. Az létezik az a szó, hogy verbalize? Yeah. Tehát egyszerűbbtől megint csak abban, mint ez egy fogmosásnak folyamat áll. You have seen a very simple picture line last time, and now it's a little bit more complicated. It's about tooth brushing, tooth washing, brushing.
mennyiség, állandóság. Például az, hogy elvágok egy pizzát, és akkor az árhat. I cut a pizza hogy 4 egyforma részből, 3 egyforma részből. and I show how what is the difference if I cut it into 3 parts or into 4 or 5 or 6. And if I put them together, it will be the same. Don't lose anything. Instead of if you eat it. Ha papírt Kivéve a megeszed. Hát igen. Yeah. Papírt összegyűröm, miután megint kiegyenesítem, ugyanakkor a papíron marad. Megígérted könnyű neked. If I shape a paper, összegyűröm. Wrapped. And I take it back, it will be the same. Tehát ugyanaz. Tehát itt is a kockákkal, hogy az 5 kocka bárhogy van elhelyezve, az 5 kocka marad. Tehát However, if you put 5 cube in anyhow, it will be 5 cubes. Above each other or near to each other, it's 5 cubes. Ja, ugyancsak a vízzel is. Tehát, With the water bottle, the same. The water will be the same if you don't drink it. mikor megvannak az alapok, akkor lehet építeni a számolásra. Tehát ezek az alapkészségek. When we end with this basic level, then we can follow the process with the counting itself. 10, counting till 20, counting till 100, counting till 1,000. 10,000, and akkor ennek a programnak a sajátossága egy új számolás. Új? Az újakkal való számolás. With fingers. Counting with fingers. És a metodológiája pedig az, hogy tehát szerelni tehát megszámoljuk az ujjakat, hogy 10 ujjunk van, és hogy vizuálisan hogy tudják rögzíteni. We give names for the fingers. This is 1, 2, 3, 4, 5, and so on. Igen, And that's easier for them if the fingers has a name. If the finger has a name. Igen, előre vissza számoljuk. They count from 1 till 10 and back. To count back is much more difficult. Tehát ez azért, hogy Then we make objects to the fingers. Tehát a szám, a mennyiség állandóság, ez is fontos. This is important for them to understand the standard állandóság az mi? Standard of the numbers. Igen, tehát mindenféle játékokkal. Tehát a lényeg, hogy rögzíteni. With figures and everything. This is 5 too. 5 objects, 5 fingers. Tehát itt a számolás 10-ig. Azt már mondtam nekik, azt az előbb mondtam. Tehát ezek a kép, ez a metodológia.
Tehát ezt azért találták ki, hogy tehát mivel nekik nagyon nehéz a számolás, hogy mindig kéznél legyen, tehát kéznél legyen a kezük, tehát nem tudnak ők. As for these youngs, counting is very difficult. They think and they know that the hands are always with you, so it's easy to help themselves with the fingers. Nine, 8, 7, 7. Once again. Megy most, ez másfél hónap múlva. Does anybody understand what happens? Technical, please. And from this moment you will never understand what happens. If a professional comes. A két filmmel kapcsolatosan, hogy mikor kezdte tanulni a számolást az ujjain, mennyire nehezen ment, hogy visszafelé számolásnál az 5-nél megállt egy ponton. Másfél hónap múlva már folyamatosan. You have seen the first film about counting, and you could realize how difficult it was when this hand ends to say it is 5. And the next film comes after 1.5 months later, 1.5 months later. And that time it's very easy for her. She doesn't stop. Now see the next film. Thank you. Will the sound come back? Számolja, 10-ig és onnan vissza. The task is the same.
It's a spontaneous break, isn't it? Again, Spontaneous break. How many asked you? one more. Yes, one more. It's a task, you think? You have seen the secret box yesterday. Tehát nehéz nekik elvonatkoztatni, és ugyancsak azért van, hogy látás nélkül is ugyanúgy tudjanak számolni. They put their hands inside, they don't see it, and it's very difficult to know what is in. És akkor ez megint tehát elvonatkoztat, tehát segít neki a gondolkodnak. It helps to make abstraction. Igen, tehát egy magasabb szintre emelődik így a tudás. The thinking, it's a higher level of thinking. Tehát helyenként odaadja a számozatról, annyit tettem a szám. The young goes somewhere and claps so many as on the floor, as the number of the floor, Ugyancsak on the floor. felütés, visszafelütés. Up and down, as with the fingers. Tehát ezeket a játékokat nagyon-nagyon szeretik, tehát ezzel közelítik De- meg a matematikát, tehát végül is az érzelmeken keresztül lopjuk be nekik a matematikát. That's the way how we go. They enjoy these games, so that helps to be closer to the mathematics. Jó az összeadás. Basic calculations. Nem fogom Nem, felolvasni. nem. Hát mindenki olvas. Please read it.